Az Úr gazdagán esett ki a nagy gyülekezetre. Jó az Úr. Amen. Én azt gondolom, hogy egy élő gyülekezetben vagyunk. Amen. Annyira jó volt hallani a bizonyságaitokat. Annyira jó volt, hogy visszacsatoltátok az Istenhez. És nem tartottátok meg magatoknak. És ezáltal tudunk épülni, ezáltal hitet tudunk kapni, hogy igenis van értelme írni a cettiket, van értelme bedobni a Laci bácsának a dobozába, igenis otthon nekem is van értelme imádkozni, mert az Isten meghallgat engem, mert ő élő és ható. Mit nem adott meg az Úr? Én azt gondolom, hogy mindent megadott. Mit nem kaptunk meg az Istentől? És nagyon szegény ember vagy, hogyha most elkezdett sorolni. Mert a legtöbbet, amit adhatott valaki, azt megadta. Az ő egyszülött fiát. A kegyelmet. Az életet. És ha még van olyan dolog, amit még nem kaptál meg, úgy érzed, hidd el, meg fogod kapni. Mert ha Istentől van, ha megegyezik az Istennek az akaratával. Nagyon jó volt hallani a bizonyságokat. Annyira felbúzult a szívem, és annyira kinyílt Isten felé. Annyira hálás vagyok az Istennek, hogy ő itt van köztünk. És nem csak engem hallgat meg, nem csak Laci bácsit hallgatja meg, nem csak a mit tudom én kiket, hanem mindenkit. Mindenkinek vannak bizonyságai, én azt gondolom. Nekem is vannak bizonyságaim, és én nem akartam jelentkezni, mert úgyis megkapom a mikrofont, elmondom. Szegény Zolit, sokkodtam volna, hogy ennyi. Elmondtam, Zoli, most már. Folytasd. Amikor Laci bácsi, két dolog, Laci bácsi mondta, hogy visszakapta az életet, ugye te mondtad azt, ugye elgondoltam, hogy baleset nélkül megúsztad meg minden, hogy mi lehetett volna, ha. És elgondoltam azt, hogy tudjátok, én is motorbalesetet szenvedtem, és nagyon-nagyon sokat csúsztam, ott akivel ismerősre találkozok motorossal, azt mondja, hogy lehetetlen, hogy te így megúsztad, és Isteni lehetséges. És jött a felkérés Szilárdtól, hogy Ati, most nem vagyok itthon, hogy tudná-e segíteni. Nekem a kapásban meg volt a válaszom. Ismertek. És utána tudjátok, mi történt? Az Isten elkezdett dolgozni a szívembe. És megértettem valamit. Megértettem azt a dolgot, hogy az életet nem azért kaptam vissza, hogy elherdáljam. Az életet nem azért kaptad vissza, vagy nem azért adta meg az Úr azt a lehetőséget, hogy élj tovább, hogy mit tudom én, olvastad a nem tudom, valamik újságot, amit szeretsz, hanem Isten dicsőségére legyél. Érted? Én amikor megtértem, nagyon komolyan tértem meg. Én nem csak azért értem meg, mert egy nagyon szép lány hirdette nekem az igét, hanem azért, mert Istennel találkoztam. Azért, mert megismertem az Istent. És eldöntöttem azt, hogy az én életemmel Istent akarom felemelni. Istent akarom megmutatni. És szívem vágya volt az, hogy bármit teszek, bármit cselekszek, az Istenre csatoljak vissza. Istenre mutasson vissza az én cselekvésem. És akkor kicsit lett az ellaposodás, és utána sokszor nemeket mondtam, és most, hogy visszakaptam megint a kegyelmet, most elgondolkodtam azon, hogy nincs jogom azt mondani az Istennek, hogy nem. És nincs jogod neked se azt mondani az Istennek, hogy most nem érek rá. Most nem. Isten kér. Isten vár. Isten akar veled munkálkodni. Amen. És azért vagyok most itt, hogy Istent fel tudjam emelni. Azért vagyok itt, hogy Istenre tudjak visszamutatni, visszacsatolni. Azért mondtad el a bizonyságaidat, akik itt voltak, és majd azért fogod jövő vasárnap elmondani, akik még most nem mondtátok el, de van, hogy Istenre csatoljunk vissza. Hogy az Istent emeljük fel. Amen. És ezáltal lesz élő a gyülekezet. Ezáltal lesz hiteles a gyülekezet. Ezáltal lesz hiteles a prédikáció. Ezáltal lesz hiteles a mi életünkben az Istennek a beszéde. Ami élő és ható. Ami mindent megvizsgál, mindent kutat, és mindenhova el tud jutni. A szívek vesék vizsgálója. De neked fel kell mutatni valamit. Maga az Istent, hogy itt van. Ő, nem én. A bizonyságom az, hogy ha szakmámból kifolyólag le kell rakni a C-t, és felbuzdulva, ha sikeres vizsgát tettünk, elgondoltuk azt, hogy akkor menjünk az E-re is.
És akkor, hogyha sikerül, akkor már gondolkozunk, hogy hova menjünk tovább, akkor lesz a D, utána lesz a repülőgépvezető, vagy minden. Ki tudja, hogy mennyire fog bővölkedni a gyülekezet, milyen utakat kell szervezni Szilárdnak. Tudok jelentkezni, hogy itt vagyok. És a múlt hét folyamán, nem is, most héten vizsgáztam, és a keresztből, meg a szerkezettamból, de a vizsga előtt napokban olyan fejfájást kaptam, 150, mit tudom én, 6-ra felment a vérnyomásom, nem azért, mert stresszeltem magamat, hanem egyszerűen betegséget kaptam el, és annyira beteg voltam, hogy úgy éreztem, hogy fú, hát én hogy fogok majd vizsgázni, hogy fogok majd elmenni. Gondolkoztam rajta, lemondom, meg minden, hát nem akarok szégyent vallani, de kaptam az Úrtól egy igét, és én úgy kezdtem az egész elt, hogy nem romlást hoztam. És nekem ez nagyon sokat jelentett. Ebbe tudtam kapaszkodni, hogy az Isten nekem nem romlást adott, és nem, hanem áldást. Amen. És higgyetek el, hogy jó az Istennek az igébe kapaszkodni. Még ha a körülmények, amik körbevesznek benneteket, más mutatnak, de jó, hogyha a te igéd ott van a szívedben. És sikeres vizsgát tettem. És olyan felfájásom volt, hogy szinte alig tudtam felolvasni a kérdést, alig tudtam értelmezni, de általam nagyon kedves testvére együtt vizsgáztam, és ott volt mellettem, és hozott egy kis üdítőt, és azt megittem, és úgy felbuzdultam tőle, hogy ezt is az Úr már kirendelte. Hát csodálatos az Úr. Amen. Egy ígét hoztam nektek a Lukács evangéliumából, 19. rész, és az első vers. Nyissátok meg a Bibliát, hogyha van nektek. Lukács 19.1. Istenek így hangzik. Jerikóba érkezett, és végigment a városon. És volt ott egy Zákeus nevű ember, egy gazdag fővámszedő, aki igyekezett Jézus látni, hogy ki ő, de sokaságtól nem láthatta, mivel hogy alacsony termetű volt. Ezért előre futott, és felmászott egy eperfüge fára, hogy onnan lássa, mert arra vitte az útja. Amikor Jézus arra a helyre jutott, feltekintett, észrevette, és azt mondta neki, Zákeus, hamar szállj le, mert ma nekem a te házadnál kell megszállnom. Erre sietve leszállt, és örömmel fogadta. Akik ezt látták, mindjárt zúgolottak, és azt mondták, hogy bűnös emberhez ment be szállásra. Zákeus pedig előállt, és azt mondta az Úrnak, Uram, íme vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakit valamivel megcsaltam, annak négyszer annyit adok helyette. Erre Jézus azt mondta neki, ma lett üdvössége ennek a háznak, mivel hogy ő is Ábrahám fia, mert azért jött az ember fia, hogy megkeresse és megtartsa, ami elveszett. Amen. Nagyon csodálatos Istenünk van. Nagyon kegyelmes. Ha ezer nyelven tudnák beszélni, akkor sem tudnám elmondani az ő nagyságát. Hatalmas Isten. Hatalmas szeretettel. És mindig ott van ez a szeretet veled. Ha azt veszed észre, hogy jönnek a nehézségek, akkor is ott van Istennek a szeretete. Csak meg kell érezni, meg kell ismerni. Ha azt mondják neked, hogy a gyerekednek nagy baja van, elvágták a fűtőeret, akkor is az Istennek a szeretete ott van veled. Minden helyzetben, minden pillanatban az Istennek a szeretete ott van veled. Azt mondja a Szentírás, hogy Jézus valamit egy dolgot megígért, többet is, de egy nagyon momentális, hogy soha, soha el nem hagylak téged. És maga az Isten a szeretet. Maga az Isten azt mondta, hogy nem hagylak el. Ha úgy is érzed, akkor se hagylak el. Akkor is veled vagyok. Hányszor volt az életedben, amikor úgy érezted, hogy elhagyott az Isten? De soha nem hagyott el. Hányszor volt az, amikor azt mondtad, hogy Istenem, hát miért hagytál el engemet? De nem hagyott el. Mert ő megígérte. Ez a történet rávilágít egy olyan dologra, hogy volt egy ember, Zákeusnak nevezték, és most lehetne mondani sok rossz dolgot róla, de az Istennek a teremtménye volt, az Istennek az embere volt. Eltévedt. A Zákeus szó azt jelenti, hogy tiszta és igaz. A zakkai héber nevezetes név. De mi történt? Mit tudunk Zákeusról? Csubi? Vámszedő. És nem is akármilyen. A fő, a napigazgató.
Ugye? Befolyásos ember volt. De amit tudunk biztosan, azt, hogy alacsony termetű volt. Kicsi. Lehet, hogy úgy érezte Zakeus magáról, hogy jelentéktelen ember. Emlékeztek rá, amikor András, hatszoros világ erő emelő ember, itt volt köztünk, világbajnok. És mi motiválta, hogy kezdjene súlyt emelni? A termete. Zavarta. Nem volt megelégedve magával. És mi meg vagyunk elégedve magunkkal. Zavar-e bennünk valami? Motivál-e valami rossz felé? És tudjátok, mit tudunk még róla? Csaló volt. Szerette a pénzt. Szerette a hatalmat. Egy olyan állat mögé bújt, ami valójában nem is ő volt, de valami késztette arra, hogy olyanná váljon. Egy olyan állat mögé bújt, hogy becsapta az embereket, megvámolta az embereket, visszaélt a hatalmával, és lehetne sorolni, hogy ki volt ő. De valójában ki volt ő? Az Istennek a teremtménye. Tudd meg, hogy Isten szerette őt. Ő nem érezte. Ő nem érezte Istennek a jelenlétét. Nem érezte Istennek a jóságát. Ő azt érezte, hogy ő egy hibás ember. Ő egy alacsony ember. Lehet, hogy sokszor kicsúfolták, lehet, hogy sokszor nem játszottak vele kiskorába, és ezáltal befordult. Azért fordult be, mert nem volt megelégedve, nem volt önbecsülése. És amikor Nóri elmondta azt, hogy ő nem tud bukfencezni, még lehet, hogy fogsz bukfencezni, megtanítunk. De tudjátok, hogyha valami úgy érzett, hogy hiányosság van, akkor egy mechanizmus beindul bennünk. Akkor védekezünk. Akkor egy állarcot veszünk fel, és lehet, hogy megkeményedünk, lehet, hogy olyan emberi válunk, amilyennek nem is kellene, hogy legyünk, ha meg lenni magaddal elégedve. De tudd meg, hogy bárhogy is érzed, Isten szeret téged. Amen. Istennek a teremtménye vagy. És amikor Isten megformáztat a testedet, akkor azt mondta, hogy ez jó. Én ebbe tudok gyönyörködni. Mindegy, hogy pici vagy. Mindegy, hogy magas vagy. Mindegy, hogy hogy nézel ki. Mindegy, hogy te mennyire vagy megelégedve a testeddel. Isten azt mondja, hogy az én gyerekem. Én szeretem ezt. Én szeretem őt. Ugyanazt a vért, ugyanazt az árat adta érted, és értem, és mindannyiunkért. Nincsen különbség, nincsen személyválogatás. Nincs olyan, hogy 185 centitől több vért kapott az ember, és több bűnt van megbocsájtva. Nincs ez, hogy mit tudom én, hogyha barna hajad, akkor a kisten jobban fog szeretni. Nincs ilyen, testvérem. És ébredjünk fel, hogy lehet, hogy áradszak mögé bújjunk, és ott vagyunk, és ott élünk azért, mert nem vagy megelégedve magaddal. De az Isten ma szól hozzánk, hogy szeretlek. Nekem volt egy munkatársam, Verának hívták, én polgárszolgálatos voltam, katonai szolgálatot nem végeztem, azért, mert nagyon komolyan vettem a megtérésemet, és nem akartam esküdni, hogy a életem árán a hazámat megvédem. Oké, ez jó, de hogyha fegyvert adnak, akkor hogy lövöm le a másikat? Én átgondoltam az egészet, és azt mondtam, hogy hát ezt nem lehet Isten igéjével alá támasztani. Úgyhogy én megmagyaráztam azt, hogy én miért nem akarok katona lenni. Szeretnék minden kihívás, minden szeretem a kihívásokat, de ez véget nem. Mert én nem ölök. És amikor a munkahelyen voltam, így laborban, volt egy munkatársam, Verának hívták, nagyon, nagyon nagy árac volt előtte. Olyan kedves személyiség lehetett volna. És az ellenkezője lett. Annyira kemény, annyira rideg, annyira, nem is akarok már jelzet mondani, nagyon kemény személyiség lett belőle. És én hirdettem az égét ott. Én azért mentem, én tudtam azt, hogy nekem ott világosságnak kell lenni. Nem azért mentem, hogy a kolbászokat ott vizsgáljam, meg nem tudom, miket csináljak, hanem azért, mert nekem világítani kell. És egyik alkalommal, engem nagyon szerettek különben, mert nagyon sokat dolgoztam ott nekik, meg nagyon felelős, teljes munkát rám lehetett bízni, és egyik alkalommal el kellett menni egyik laborba dolgozni, ő meg a másik laborba dolgozott. És megharagudott rám. És amikor ebéd volt, akkor két paradicsomot vittem a étkezőbe, pont aznap a munkahelyre. Egyik az ilyen kis miniatűr, a másik az meg gyönyörű, szép, ilyen
festmény. És megmostam minden, és odaraktam az asztalára. És egyszerűen nem értette. Én nem is foglalkoztam vele, mondom, na, sok szeretettel fogadd el. Odaraktam, leültem, és láttam az én kis paracsomomat, a tizedit, ő megette a szép nagyot, és elkezdett sírni. Tudjátok, az ember megnyílt előttem. Az ember levette az állarcát. Az ember elkezdett szeretni. Az ember teljes mértékben megváltozott. Az állarcok, tudjátok, miért vannak? Mert az ördög odaadja nekünk, hogy vegyük fel. Hogy más emberek tudjunk lenni. Ha nem tudsz megfelelni, akkor ezáltal egy palástot fogsz kapni. De Isten azért jött, hogy ezeket az állarcokat levegye. Amen. Ha úgy érzed, hogy van rajtad állarc, vedd le. Nem kell. Te anélkül vagy szép. Isten anélkül mondja, hogy az én gyerekem. És ez az ember levette az állarcát. És itt van Zekeus. Az állarc fent volt, ugye? Tudunk sok-sok dolgot. Sok rossz-rossz dolgot. De és tudjuk azt, hogy ez az ember, ez hallott Jézusról. Meggyőződésem, hogy hallott Istenről. Meggyőződésem az, hogy ez az ember lehet, hogy nem akart ilyen lenni, hanem a világ ezt adta. Hogy szokták mondani, ez dobta a gép. És a mai világ is olyan, hogy elvárásokkal van tele. Ha nem vagy ilyen, nem vagy olyan, nem vagy trendi, akkor már nem is kell lesz. És akkor van az állarc. Akkor veszed fel az állarcot. Akkor leszel más ember. De mennyire jó, hogy Istennél nem kell állarcot hordani, hanem Isten az úgy szeret, ahogy vagy. És ez az ember hallott Jézusról. Kíváncsi volt. Szeretett volna találkozni vele. Biztos hallatta a gyógyulásokat. Ha olvassuk a Lukácsba, visszamenőleg, volt például a vérfolyás asszony meggyógyítása, hallhatta. Nem tudjuk, nem írja az ige. Benne van a pakliba. Hallhatta Péternek, az anyósának a meggyógyítását. Hallhatta a Lázának a történetét. És egy vágy volt benne. Egy kíváncsiság. Nem tudom, te hogy jöttél a gyülekezetbe. Én úgy mentem a gyülekezetbe, hogy kíváncsi voltam. Azért mentem, mert hallottam Jézusról. Azért mentem, mert valaki beszélt Jézusról. Például az én esetemben az én feleségem, az én barátnőm. Nem is volt akkor még barátnőm, hanem csak egy valaki, egy ismeretlen számomra, aki megmerte nyitni az ő ajkát. Megmerte vallani a Krisztus az ő életébe. Én ezt hallottam. Én elmentem. Zekeus ugyanezt tette. Hallott valakiről, hallott a gyógyulásokról, a szabadulásokról, hallott arról, hogy valaki valamit meg tud bocsájtani, és lépett. És mit csinált? Reggel felöltözött, ugye? Elkészült, és elindult. És látott egy tömeget. Pipiskét, ugye? Alacsony termett a véget, nem látott semmit, csak a hátakat. És mit csinált? Felmászott egy fára. Áldozat. Meg kellett tenni. Ne gondoljátok, hogy egyszerű dolog volt. Azért egy fővámszedő felmegy egy fára. Azért gondoljatok bele. Azért, na, mit szólnánk most is, hogyha mit tenni, Orbán Viktor felmászna egy fára? Vagy most lehetne mondani neveket? Ezért kicsit ciki, nem? Gáz. De mi szükséges ahhoz, hogy Istennel találkozzál? Kíváncsiság, vágy, éhség, Laci bácsi még. Ezek mind kellenek. Ezeknek ott kell lenni. De még nem elég. Le kell vetközni az egót. Le kell vetközni a szégyent. Mit fognak mondani az emberek? Le kell vetközni azt a dolgot, hogy az állatot le kell venni, hogy engem már nem érdekel, mit mondanak az emberek. Tudjátok, abban a pillanatban lemegy az állat, amikor azt ki tudom mondani, hogy én ilyen vagyok. Már jó értelemben. Nem érdekel, hogy mit mondanak az emberek. Én Istent szeretem. És meg kellett tenni azokat a lépéseket. Ugye? Áldozat. Nem egyszerű. És nem tudom, te hogy jöttél a gyülekezetbe. Én úgy jöttem, hogy Isten akarok találkozni. És ezért nekem áldozatot kellett hoznom. Nem egy fára kellett felmennem, hanem be kellett jönni a Kecskemét a gyülekezetbe. És lehet, hogy te is így jöttél. Lehet, hogy mondják az emberek, hogy te bolond vagy, hudomész.
Hát pont oda? Igen. Mert ott akarok Istennel találkozni. És a Zákeus felment a fára. És akkor Jézus elindult. Annyira szép, annyira szerettem volna ott lenni, látni a kettő embert. És a csodálatos Úr és Király elindult. A bűnösök barátja, a gyógyító. És tudjátok, nem megy el mellettünk úgy, hogy ne szóljon hozzánk. Ha most úgy jöttél a gyülekezetbe, hogy Isten akarsz találkozni, nem fogsz úgy elmenni haza, hogy Isten nem szólt volna hozzád. Hiszem, hogy szól hozzád. Akár a dicsőítésen keresztül, vagy akár rajtam keresztül, vagy a Zolin keresztül. De Isten fog szólni hozzád. És annyira tetszik az a kép, hogy Jézus megáll az eperfa füge fa alatt. És ránéz Zákeusra. Tudjátok, mi a megdöbbentő? Tudta a nevét. És azt mondta, hogy Zákeus. Hidd, hogy ismert téged. Hidd, hogy tudja a nevedet. Tudja a problémáidat. Tudja a nehézségeidet. Isten annyira ismert téged, hogy tudja, hogy mi van abban a szívben. És szeret. És abban a nézésben szerintem benne volt minden. Ott vibrált a levegő. Ott az Isten fia, aki testet alkotott, egy embert megszólított. És az az ember, az teljesen mezítelenül tud válni Isten előtt. Az az Zákeus önmagát tudta adni. Nem volt állarc. Nem volt semmi olyan, amiben palástotta volna magát. Vagy kimagyarázta volna magát. Nem volt semmi olyan. Azt mondta Jézus, hogy Zákeus, gyere le a fáról. Szerintem Zákeus láthatta Jézusnak a szemébe azt a tüzet, ami benne volt. Azt a hatalmat, ami benne volt. Ami képviselt az Istennek a fiát. És Jézus meglátta Zákeusnak a problémáját, a bűneit, a nehézségeit. És tudjátok, miért jött el az Istennek a fia? Hogy megkeresse az elveszettet. És a beteg embernek mit adjon? Gyógyulást és szabadulást. Ezt akarja ma Jézus. Ma itt van az Úr. Ma eljött a fügefa alá. Eljött a gyülekezetbe a székekhez. Oda áll melléd. És ma a szemedbe akar nézni. Ma veled akar lenni. Ma megszólít az Isten téged. És a nevedet szólítja. És kimondja a nevedet. És abban minden benne van. Minden megbocsátás, minden szabadulás, minden szabadítás. Abban népben gyógyítás van. Amen. És hiszem és tudom azt, hogy Zákeus a fának a tetején ott gyógyult meg. Nem amikor Jézus elment a hajlikába, már meggyógyulva szállt le a fáról. És ma meg tudsz gyógyulni. Itt a gyülekezetben, a helyeden. Nem otthon, nem máshol. Ma van rá lehetőség. És amikor azt mondta Jézus, mit mondott? Hogy gyere le a fáról. És miért? Mert ma hol akarok lenni? A te házadba akarok lenni. Ott akarok megszállni. Nem ebédre ment, nem vacsorára ment. Meg akart szállni. Mennyire csodálatos kép ezt, testvérek, hogy Isten a mai nap folyamán is ma nem csak vacsorázni akar velünk, nem csak időt akar tölteni velünk, be akar menni a házadba. És nem fizikális hajlékba, hanem a te szívedbe. Beengeded? Megnyitod az ajtót előtte? A döntés, a lehetőség ott volt Zákeusnak az életében. Két lehetőség. Az egyik az, hogy azt mondja, hogy nem. A másik meg az, ami megtörtént, hogy igen. És tudjátok, amikor Jézus bement abba a hajlékba, akkor nem foglalkozott Jézus avval, hogy mit szólnak az emberek. Őt soha nem érdekelte. Ő bement. És az üdvösséget elvitt annak az embernek. És hányszor, de hányszor van az a életünkben az a helyzet, hogy nem merek bizonyságot tenni, mert mit mondanak az emberek. Látunk egy Zákeust, ott van, látjuk az állarcot, látjuk a nehézségeit, a bánatát, a baját, a vergődését, de nem teszünk semmit, mert mit mondanak az emberek. Ebben az esetben, amikor Jézus megtette ezeket a lépéseket, mit mondtak az emberek? Gratuláltak neki? Azt mondták, hogy nem véletlen
Ezért jöttél? Meg voltak döbbenve. Bűnösök barátja. Hát nem tudja, ki ő. Dehogy nem tudta. Jobban tudta, mint bárki más. Jobban ismerte Zákeus, mint bárki más. De mégis bement. És te mit teszel? Mi mit teszünk? Ha tudjuk azt, hogy vannak Zákeusok körülöttünk, eltévedt emberek, mi bemerünk menni? Megmerjük szólítani? Néven merjük szólítani? Mit teszel? Tovább mész? Vagy ott maradsz? Soha nem felejtem el. Kicsit durva sztori. A feleségem mentem haza, és fiatal házasok voltunk, és az autónk, amikor mentünk, egy stopptával az értünk, álljelvesességvonás kötelező, megálltunk, és egy lány, nem tudom hány éves lehetett, mit tudom, 10-20 éves lány, kijött elénk, és be akart szállni az autónkba, és én mondtam, hogy hát felesd el, be nem szállsz. És láttam, úgy volt felöltözve, hogy utcalány volt. Hú, mondom, hát még ezt kell nekem, mondom, meglátnak bennünket, amit szólnak. Ismerek engemet majdnem mindenütt, hú, mondom, hát ez biztos, hogy nem. De ott volt a feleségem, de mondom, akkor sem. És egyszerűen egyes kuplunk, nem mondom itt szépen, ahogy kell, itt elhúzzuk a csíkot. Nem foglalkozok én vele, nem engedem be. És szólt a lélek, hogy állj meg, be kell, hogy engedjed. És nagyon megdöbbentem. Mondom, uram, hogy uram, hát ő nem tudod, hogy ki? Hát látszik rajta, hogy ki. Hát én fel nem veszek ilyen embert. És a lélek mondja, hogy állj meg, fel kell venned. És felvettük, beszállt a hátsó ülésre, és egy 10 kilométeren keresztül vittük, mert odáig tudtuk elvinni, és az Istennek a lelke megjelent ott az autóban. És elkezdtem hirdetni az igét neki. Én nem tudom, hogy mit, csak jött belőlem, dőlt belőlem, csak mondtam, Rózsika is mondta, és az a megdöbbenet annak a lánynak az arcán. Tudjátok, mi volt a kérdése? Az, hogy engem szerethet az Isten. Mondom, pont téged szeret. Pont érted jött el. De azt mondja, hogy de hát ha bemennék a templomba, vagy bárhova, imaházba, akkor a plafon leszakadna. Mondom, nem fog leszakadni. Mondom, pont érted jött el. Ugye? Mit mondanak az emberek? Megmerjük-e lépni azt, amit az Isten vár tőled? Merünk-e bizonyságot tenni az Istenről? Mi mertünk. Én hiszem, hogy ez a mag az el lett vetve az ő életében, az ő szívébe. Majd egy nap ki fog kelni. De testvérek, magvetőek vagyunk. Amen. Magot kell hintenünk. És merjük hinteni? Vagy azt mondjuk, hogy uram, hát én nem beszélek, én nem mondok, holott az Isten azt mondja, hogy tedd. Kik vagyunk mi emberek? Ha Isten indít arra, akkor tedd meg. Amen. Bement Jézus abba a hajlékba. Az Zákeusnak a hajlékába. És mi történt? Lett egy igazi megtérés. Jézus nem erőszakolta ki, hogy mit kell neki tenni. Jézus nem mondta, hogy ezt megteszed, akkor üdvözülsz. Sajnos olyan gyülekezetek vannak Magyarországon is, meg külföldön is, hogy ha ezt megteszed, akkor üdvözülsz, és én döntöm el, ha nem, akkor nem üdvözülsz. A megtérés innen kell, hogy kijöjjön. Zákeus tudta, hogy mit kell tenni. Jézus nem mondott semmit. Jézus beszélt már előtte. Onnantól kezdve a labda Zákeusnál volt. És Zákeus dobta vissza Jézusnak a labdát. És el tudta mondani, Mester. Tudjátok, hogy mit mondott? Nagyon tetszik. Azt mondja a 8. vers. Zákeus pedig előállt, és azt mondta az Úrnak, Uram, ebben minden benne volt. Ő már elfogadta Jézust. Ő már urának nevezte Jézust. Előállt, és azt mondta, hogy Uram, minden benne volt. És elmondta, hogy mit kell neki cselekedni. Elmondta, hogy vagyonomat felét szétosztom, és lehetne sorolni, hogy mi mit mondott. Az igazi megtérés ott volt. Tudjátok, a megtérés az áldozatokkal jár. Azt meg kell harcolni, azt meg kell cselekedni. Nem elég kimondani a szánkkal, hogy Uram, hanem meg kell cselekedni. A Biblia szerint nagyon sokan vannak, akik azt mondják, hogy Uram, Uram, de utána mondja tovább a Szentírás, hogy de kevesen cselekszik az Istennek az akaratát. Mi kik vagyunk?
Melyik táborba tartozunk? Akik azt mondjuk, hogy Uram, Uram, és nem cselekszük, vagy akik azt mondják, hogy Uram, és elmondjuk, hogy mit teszünk. Nem véletlen jöttünk ebbe a hajlékba. Nem véletlen szolgáltam ebben az igéből. Isten akar valamit tőlünk, testvérek. Isten akar valamit tőled, és tőlem is, higgyetek el. Le kell jönni arról a fáról. Ha egyszer felmásztunk és találkoztunk Jézussal, másszál le. Engedd be a mestert a te életedbe, a te szívedbe, a te hajlékodba. Nyisd meg az ajtót előtte, mert be akar menni hozzád. És valaminek történni kell. Változásnak. Amen. Az állatot le tudjuk venni? Hidd, hogy Isten szeret téged. Mert az ő teremtménye vagy. A legfontosabb, a legbecsesebb, a legdrágább vagy te az ő életében. Hidd el. Én nagyon szeretném azt a gyülekezettől kérni, hogy Istent engedjük be mi szívünkbe, meddig van lehetőség. Én megdöbbentem, amikor elmentem, elköszöntem otthonról, és lett egy balesetem. És akkor döbbentem meg, hogy meg is hallhattam volna. Ennyi az élet. És visszakapta a család az édesapát, visszakapta a szülő a gyermekét, visszakapta a gyülekezet a testvérét. De mit teszek ebben az idővel? És mit teszel te a te időddel? Mutassunk Istenre vissza. Mutassunk, csatoljunk vissza valamit az Istenhez. Azt az időt, amit Istentől kaptál, ezt oszd meg ő vele. Az Elkó is megosztotta az ideit, megosztotta a hajlékát. Oszd meg te is, testvérem, drága barátom. Mert az élő Isten fogadott be a te szívedbe. Az élő Isten akar bemenni hozzád. És át akar formázni téged. Az áracot, a nehézségeket, a meg nem becsüléseket, mindent le akar venni rólad, és fel akar téged öltöztetni. Amen. Ez az Isten. Ezt tudjuk hirdetni, mert ő ilyen. Nem tudunk másról beszélni, nem tudunk másképp fogalmazni, csak így, hogy ő kegyelmes, és ő csodálatos. Mert ő ilyen. Mert ő szeret téged. Nagyon áldjon meg benneteket az Úr Jézus, letelt az időm, túlmentem 4 perccel. Nagyon jó volt veletek szolgálni. Amen. Ez egy szolgáló gyülekezet. És szeretném azt, hogy jövő vasárnap bizonság felegé vegyenek bennünket körül.